Gamer 11 vagyok, nem? Hát így 28. Akit nem sokan ismerhettek már. Ő nem ilyen ügyes. És most a Bedwars-sal játszunk egy külföldi szerveren. Leírom kommentbe, hogy milyen szerver. Láthatjátok, ennek az a lényege, hogy te van a csapatod, és ki kell ütni a másik csapat ágyát. Ha nem teszed meg, meghaltok. A legtöbben nem olyan buzik, mint Igen, és miután már ki van itt vezet, azután már csak egyszer ölhetnek meg, hogy meghallják. mondva, hogyha egyszer Mert hogyha meghalnak, most megölnének engem, úgyhogy nem, nincsen bent, hogy még megvan az ágy, akkor kész, akkor nem haltam meg rendesen, akkor még tudok játszani. Hogyha már ki van itt van az ágy, akkor utána bukkel az egész kört. Úgyhogy ki eljön erre a szerverre, azt tudja azt is, hogy nem kell idegeskedni, mint a trollennél, azt üvöltenél, mint azok a ilyen trollok, azért azt tudhatni lehet, nem? csináljatok egy szart, ókszart. Csinálják. Úgyis van itt néhány lány. Persze, tudtok. Ja. Miért a Barnabás úgy mondja, ötszer? Én már megkérdeztem tőle. Ja, mondta. Megkérdeztem tőle, mit használnak a fiúk meg a lányok együtt. Azt mondja, oxert. Hagyjad szegény, még ilyen, ezt se tudja. Bocsánatot kérünk, hogyha nézi az anyukája a videót, vagy az apukája, vagy ő mondta. Bocsánatot kérünk, de már valami. Egy gyerek amúgy csak szól. És megöltek. Jó van, na, de úgy hittek, hogy Jologamer és sziasztok! Úgy nem. Itt van arra a cuccot. Ötszer. Úgy nézel ki, mint egy rakat szar. Abban ruhámon. Ezt a kardot nem tudtál volna adni. Adok. Szerintem amúgy ebbe is lehet trédelni, nem? Nem biztos, hogy te lehetsz, nem? Tudom. A rótokért már ki is ütötték. Mit? A rótokért már kiütötték az ő kártyukat. Na gyorsan adnál egy kardot, mert hát ki akarok ütni valamit. Már idegesítő, már fél éve nem tettem ki semmit. Adjak most egy kardot. Igen. Ugye hát nem kell. Azt. Mondtam, hogy nem kell. Nekem vas kéne. Már csak egy kell, mert... Na nézzétek meg! Most, aki még nem volt tengerben, az most láthatja, hogy milyen a tenger. Belementem a vízbe. És beállányokat rakd le. Igazás. Én elbújtam a víz alá. De ne szóljon senki. Gyere, gyere, gyere! Itt a gyerek, itt a gyerek, itt a gyerek, itt a gyerek, itt a gyerek! Nekem nálad csak egy vasam van. Nekem meg 5 vasam van. Hát de nézd, a vasvidi lesz. Acát. Meghaltam. Ó, én is! Jó, ez lopni lesz. Ja, lobby lesz ebből a videóból. Nem a videóból lesz lopni, hanem Ebből a... menjünk négyeket, szóval meg öt esetleg. Szerintem azt már megnyerjük, biztos vagyok benne. Nem annyira, de biztos. Biztos, hogy Nem, benne. ötös. Nincsen senki, nem megyek olyanra. Én olyanra menjen, amin vannak legalább. Mert ha olyanra mész, amin nincsenek, akkor ez soha nem fog elindulni. De 31-es. És le... Gyere! Kék.
Beleugrálunk. Aki előbb felér, az nyer. Ja, elfelejtettem mondani, hogy videó van. Igen, már rég. De már egy 100 grammos. Azt én is elfelejtettem nektek mondani, hogy a jump az nem az én. Az nem az én Képfajom. műfajom, tényleg. Nekem van most nem nagyon jött jump. Nem vagyok szakértő hozzá. Ahogy nekem most adtál egy jump ötletet. Úgy kéne az átjárót az a nagy sziget, a többiekhez. Hogy én már itt vagyok a nem blokkon. Persze. Nézd rá. Tényleg. Hogy mentél el? Jó, nem vagy jó jumpos igazán. Amúgy kéne csinálni egy rendes jumpot a többi izéhez, azt ők se tudnak hozzánk átjönni, meg főleg nem tudunk hozzájuk. De tudod milyen jumpot? Ez a plusz alakú tudod. Akkor azon nem sokan tudnak annyira jól jumpolni. Meg is nézem, hogy ki tudnak jumpolni. Hát ez a lány például a Creeper, ez nem tud. És fél... Várjál, lehet képezni ez egy csuszonyod. Nem lehet képezni. Amúgy neked is megy lejjebb a izét? Többi szinted? De enchantos szinted? Igen, mert ez a második. Tudom, de miért? Azt hogy csinálták? Ez mi? Nem, az a szintmérő végomés. Ezt hogy csinálták meg, hogy az legyen? Hamambokkal. Egyre lejjebb megy. Akkor ez minden egyes másodpercben ezt csinálja. Okos. Minden egyes másodpercben le lesz. Gyorsabban megy, mint az egy másodpercben mindegy. Én úgy tudok már. Miért tudod egyáltalán tudod, hogy szokták alkalmazni? Az űrbe! De annyi, hogy ebben a részben egyet játszottunk még csak ezt, és már 7 perce vagy a videó. Még csak. De sajnálom, de úgy tudom, hogy csak 10 perces videót tudok csinálni, mert most ez egy szar videó felvevő, Bandicam nem annyira jó, de arra megfelel, hogy felvegyünk 10 perces videókat, azt legyen vagy 100 rész. És szerintem jó, miután tudjátok venni, hogy elnézést. Erről sokat jártam volna. Szinte tudják, hogy izé Bandicammal veszettem, mert ugyanis kiírtak még. De igen, neki ez lesz a legelső videója. De te már tettél fel videót egyáltalán YouTube-ra? Hát már kisípoljuk. A kisípoljuk. Nem kell. Én már eltettem például, én nem jól is kerültem. Én az előbb majdnem egy olyat feltettem, amiben az én hangom nem is hallattok. Ezért... Az annyi, mintha magamról beszélnék, de mégsem. Mert ugye nem magamat videóztam. Mert rosszul izéltem. Rosszul állítottam be, de ezt most ugye el lehetett volna játszani. Aminek, hogyha lefelé nézett, menjek elmondva. Rossz. Akkor nézzek lefelé, figyelj! Lefelé nézzek, wow! Első blokkot, ezzel egy blokkot nem tudom átugrani. De úgy. Én egy fogalmazom. Tényleg, igazad van. Nem arra a blokkra kell ránézned, amire akarsz ugrani, hanem egy megraktam belül egy 5 akkor lejjebb. Nem, megint hülyeséget. Ez az volt, de hagyjuk. Nem baj, a nézőket most ez nem érdekli. Ha egyáltalán valaki is nézi. Jó, figyelj, egyfelével közönk lesz, egyetlen, fogadjuk. Nem, több videót kell ahhoz csinálnunk, hogy legyen egy. Gondold el, Lákinak mennyi van. Hát de Láki már nagyon sokszor